Kereken 2 éve vártunk erre a pillanatra, üdvözlet mindenkinek, végre 2025. október 29-én többszöri csúszás után megjelenik a Cities Skylines 2 első igazi nagy kiegészítője, DLC-je, a Bridges and Ports. Nem meglepő tehát, hogyha az Andrew City Live csatornáján a hét első felében minden erről a kiegészítőről fog szólni. A mostani hétfői városépítés tartalomban részletesen végigbeszéljük azokat a változtatásokat, újításokat, amelyeket az új kiegészítővel kaphattok, hogy azután szerdán az elsők között élőben mutathassam meg majd a tényleges DLC-nek a tartalmát is. Mivel ez egy fizetős kiegészítő, ezért szeretnék azzal kapcsolatosan is tippeket, ötleteket adni, hogy kik azok, akiknek érdemes azonnal megvenniük ezt a DLC-t, illetve kik azok, akiknek érdemes egy leárazást várniuk a kiegészítő megvásárlásával, vagy akár meg se vegyék ezt a kiegészítőt, biztos, hogy lesznek ilyenek is. Ha tehát kíváncsi vagy, hogy mit is kaphatsz a pénzedért, akkor tarts velem, ez a hétfői városépítés, már is kezdünk. Lejöttem akkor ide a kis képernyőbe, és akkor nézzük, hogy milyen újításokat kaphatunk a Bridges and Ports-szal kapcsolatosan. Ez a videó most a lehető legegyszerűbben fog kinézni, megnézzük a különböző dev diary-eket, illetve átbeszéljük, hogy melyek azok az újítások, amelyeket a játékkal kapcsolatosan kaphatunk. Tehát itt látható a megjelenés dátuma 2025. október 29, most pedig már azt is tudjuk, hogy ez közép-európai idő szerint 6 órakor fog megjelenni. Én egyébként eredetileg arra gondoltam, hogy ez már délelőtt megjelenik, aztán kapcsoltam, hogy ja, de hát nagy DLC-ről van szó, és ezeket általában estére szokták időzíteni. Egészen biztos az, hogy rögtön az elején óriási fejetlenség lesz, össze fognak akadni a modok, ez nem működik, az nem működik, de remélhetőleg azért 2 órán belül már helyreáll a világ rendje, tehát este 8 órakor már el tudunk kezdeni egy élő streamet. Alapvetően amúgy is eléggé régen volt itt a csatornán stream, úgyhogy úgy gondoltam, hogy most a Bridges and Ports egy jó apropót ad erre. Kezdeném akkor a fekete levessel, ami itt még nem látszik, de a Bridges and Ports kiegészítőnek az ára előzetesen már kiszivárgott, illetve ezt maga a Paradox is megmondta, talán a Paradox oldalán ez meg is található, szóval kereken 20 euró lesz, 19,99, de hát nem dőlünk be a lélektani árazásnak, mint tudjuk, a Bridges and Ports DLC-nek az ára. 20 eurót általában teljes játékokért szoktak kérni, különösen a feltörekvő indie fejlesztők, akik nem kérhetnek 50 meg 60 eurókat a játékért, úgyhogy azt gondolom, hogy ez a mostani tényleg minden részletre kiterjedő és átfogó tartalom arra is jó lesz, hogy eldönts, hogy te szeretnéd megvenni ezt a kiegészítőt, vagy nem szeretnéd megvenni ezt a kiegészítőt. Előjáróban azt elmondom, hogy ezért a 20 euróért cserébe viszont rengeteg tartalmat kaphatsz, mind a látvány, konyha, mind pedig a mélység teljesülni fog ebben a kiegészítőben. A látvány részét a Bridges, vagyis a hidak fogják adni, a mélység részét pedig az, hogy tulajdonképpen egy teljes tengeri logisztikai rendszert építhetsz fel ennek a kiegészítőnek a segítségével. Amennyiben te rendelkezel a Waterfront csomaggal, ami azt hiszem, hogy jelenleg 50 euró, vagy megvetted a játékot elővételben, mint én is, amely akkor volt 90 euró, akkor a Bridges and Ports kiegészítőig, illetve a hozzátartozó rádióállomásig bezárólag minden kiegészítőt megvásároltál már, tehát akkor nem lesz más dolgod, csak az, hogy telepítsd a játékot, és felfedezd a Bridges and Ports kiegészítő újdonságait.
Nézzük ezek után a különböző dev diary-ket részletesen, hogy mire is számíthatunk ebben a kiegészítőben. Nézzük akkor most részletesen a különböző dev diary-ket. A Colossal Orders 2 darab ilyen fejlesztői naplót tett közzé, egyiket október 14-én, ezek szólnak a hidakról, a másikat pedig október 21-én, amelyek pedig a kikötőkről, az ezzel kapcsolatos logisztikáról, illetve az egyéb újdonságokat tartalmazzák. Összehasonlításképpen a City Skylines 1-es kiegészítőknél akár vesszük az Airports-ot, vagy akár az Industries kiegészítőt, volt, hogy 4 vagy 5 dev diary is megjelent, de ez nem feltétlenül azt jelenti, hogy a Bridges and Ports-ban kevesebb lenne a tartalom ezekhez képest, sőt nagyon-nagyon sok újítást fog hozni a játékba ez a DLC. Nekem kicsit az az érzésem, hogy a készítők alig várták már, hogy a Bridges and Ports végre teljes pompájában ragyogjon, és végre megjelenhessen, mert hát nem kell szépíteni a dolgot, 2 éve várunk arra, hogy ez a kiegészítő létrejöjjön. A City Skylines 2 oldalán eredetileg, erre valószínűleg még mindenki emlékszik, 2023 negyedik negyedévére ígérték ezt a kiegészítőt. Igazából ez már akkor látszott, hogy nem igazán lesz teljesíthető, de utána mindig újabb és újabb csúszások voltak, amikor én azt hittem ezen a nyáron, hogy már ezt nem fogják tovább eltolni, mert hát ez már vállalhatatlan, még akkor is eltolták egy negyedévvel, és most viszont a negyedik negyedévben viszonylag korábban, október végén jelenik meg. Szóval nekem az az érzésem, hogy a készítők már alig várták, hogy ez a kiegészítő létrejöjjön, és annak fényében és tükrében, hogy mennyi minden újdonságot kapunk, illetve bár nem vagyok programozó, de azért azt sejtem, hogy ezt milyen nehéz lehetett mind leanimálni, illetve milyen nehéz lehetett ezeket az új funkciókat úgy belerakni ebbe a játékba, hogy remélhetőleg azonnal fognak működni, amikor majd végre elérhetővé válik, de nyilván ezeket előzetesen már letesztelték, úgyhogy gyanítható, hogy a 100% közeli eredményt fogjuk kapni a Bridges and Ports-szal. A nyitóképen rengeteg sok híd látszik, 20, igen pontosan 20 darab új hidat fogunk kapni a kiegészítővel. Ezek közül 10 darab a mozgatható hidak kategóriájába tartozik, azon belül is 5, ez a drawbridges, vagyis a nyitható hidakat fogja jelenteni. A nyitható hídnak a legismertebb képviselője Európában talán a londoni Tower Bridge, ez azt gondolom, hogy senkinek sem kell bemutatni, de szép számmal találunk Hollandiában, Dániában, illetve természetesen Amerikában is nyitható hidakat. A különböző nyitható hidak mind a kicsi, mind a közepes, mind pedig a nagy utakkal elérhetőek lesznek. Általánosságban azt lehet mondani, hogy a nyitható hidakat oda érdemes majd tervezni, ahol nem olyan nagy a szintkülönbség, tehát ezek nem magas hidak lesznek, hanem mint ahogyan a képen is látjuk, csak arra van ez a nyitható rész, hogy a hajó elmehessen közöttük. Ezzel kapcsolatosan egyébként a City Skylines 1-hez képest ez egy nagy újításnak tekinthető, mindenkinek ismerős az, amikor a City Skylines 1-ben ott szerencsétlenkedik a hajó, vagy talán a hajónak a felső része az el is találja a hídnak az útpályáját. Nos, ennek a szerencsétlenkedésnek a City Skylines 2-ben vége, hiszen azt ígérik a készítők, hogy teljesen flottul fognak a hidak működni, amikor fölnyílik a híd, akkor meg fognak állni az autók. Ez a híd típus csak autós változatban, illetve gyalogos híd formájában elérhető, de természetesen nem kell csalódniuk azoknak sem, akik vonatokat, vagy akár metrót szeretnének átjuttatni, hiszen nekik is bőven lesz választék.
5 darab híd, tehát 5 típusú híd, amelyek a drawbridges kategóriájába tartoznak. Előzetesen azt mondták, hogy a kicsi, közepes, illetve a nagy utakon eltérő típusú hidak fognak megjelenni, tehát ez az 5 darab híd, illetve tágabb értelemben a 20 darab híd tényleg 20 darab hidat fog jelenteni, nem csak egy hídnak a kisebb, illetve nagyobb a változatát. Menjünk tovább, lesznek a különböző emelhető hidak, amelyeket Magyarországon igazából nem látunk, ezek inkább Nyugat-Európában, illetve még inkább Amerikában figyelhetőek meg. Amúgy is jellemző az, hogy lehet, hogy azért, mert hogy az amerikai piacra a City Skylines 2-nek jelen pillanatban nagyobb, de a különböző hidakat nagyon az amerikai ízlésre hangolták. Ez persze egyáltalán nem probléma, hiszen ezek látványosak és szépek. Itt, amit láthatunk, az egy emelhető híd, ez gyakorlatilag úgy fog működni, hogy akár a vasút, akár a közút úgy fog tudni rajta átmenni, hogy a híd az fölemelkedik, miközben a hajó az át fog menni rajta. Ebből is 5 különböző típust fogunk kapni, mind a vasút, mind a villamos, mind a metró át tud majd ezeken menni, illetve kapni fogunk úgynevezett double decked option-t, vagyis kétszintes hidat, amely egyaránt jó lesz közúti és vasúti közlekedésre is. Ezek a hidak jellegükből adódóan szintén olyanok lesznek, amelyeket inkább kis szintkülönbség esetén lehet használni, tehát alacsony partszakaszoknál lesz érdemes megépíteni, ezek nem a nagy viaduktok, és igazából Európában nem is annyira jellemzőek. Ez egy érdekes kezdeményezése a készítőknek, hogy ennyire be akarják hozni az emelhető hidakat a játékba, viszont ezek látványosak, és valószínűleg, hogy úgy gondolták, hogy most a Bridges & Portsban a látvány és a mélység egyszerre érvényesüljön. Nyilván, hogyha 2 évet várunk az első igazi nagy kiegészítővel, akkor célszerű valami nagyot robbantani, és ezek az emelhető hidak nagyon jók lesznek arra, hogy egy igazi látványt adjanak majd a városunknak, hiszen a hidak alapvetően is meghatározzák a városképet. A következő pont az egy finom utalás arra, hogy igen, lesznek új hidak, de ez új kihívásokat is fog jelenteni, tehát úgy kell majd tervezni a különböző hidakat, illetve a forgalmat, illetve a különböző utaknak a méretét is, hogy amikor a hajók át fognak haladni, akkor a forgalom teljesen meg fog állni, mind a nyitható, mind az emelhető hidaknál értelemszerűen, és ne felejtsük el, hogy ugyan nem most, de szerintem 1-2 hónapon belül, inkább a november hónapot mondanám, jönnek a biciklik is a játékba, tehát arra is gondolni kell majd, hogy a forgalmat hogyan lehet elvezetni ezeknél. Itt lehet látni, ahogy az autók várnak, tehát ez azt jelenti, hogy akár nagy dugók is kialakulhatnak, hogyha nem jól szervezzük a közlekedést. Ami a szerencse, bár én ezt nem kifejezetten szeretem, mert én egy lusta ember vagyok, de ebben az esetben tényleg szerencse, hogy viszont a hajóknak a sűrűségét, az útvonalát, mind a teherszállító hajókat, mind a személyszállító hajókat, mind pedig a játék újdonságaként bejövő és a későbbiekben majd bemutatandó kompokat is mi irányíthatjuk, hogy hogyan, milyen sűrűséggel jönnek, és ennek megfelelően akkor lehet majd ezeket szabályozni. 10 fajta hídról már szó volt, nézzük a többi 10-et. 2 darab hidat fogunk kapni, amelyek valódi double decker bridge-ek lesznek, ezek nem nyitható, emelhető hidak, hanem ez tulajdonképpen ez egy kicsit hasonló, mint a Lágymányosi, vagy újabb nevén Rákóczi híd, csak kétszintes változatban.
ezt úgynevezett extra dosed bridge-nek hívják, elég gyakori Amerikában, elsősorban New Yorkban, például a Queens Bridge, amely Manhattant és Queens-t köti össze, és hasonló módon működik. Itt már lehetséges az, hogy nem alacsony partszakaszon építkezzünk, tehát itt már az igazán látványos hidak is megjelenhetnek. Ezek közül olyat is fogunk kapni, amely közút-közút kombót fog jelenteni, illetve olyat is, ami közút-vasút kombót fog jelenteni. Az előbbi az arra lesz jó, hogy megnövelje a kapacitást, tehát medium roadként, vagyis 4 sávos útként meg tudjuk építeni az alsó részét, és a híd, mivel 4+2 sávot fog jelenteni, ezért összesen 6 sávot fog ajánlani a forgalomnak a kiszolgálására, tehát ez egy megnövelt kapacitást fog jelenteni, nem mellesleg igen látványos is lesz. Ha pedig az autópályákat nézzük, akkor 2 szintes, 3 sávos függőhidat is fogunk kapni, amely szintén alkalmas lesz arra, hogy megnövelje a hídnak a kapacitását, és ez jól kiegészíti a Quays and Pierce frissítéssel, ugye ez a City Skylines 2 nyári frissítése volt, amelyet a Bridges and Ports előfutáraként bedobtak a készítők, szóval ez jól ki fogja egészíteni ezt a hidat. Hogyha tovább megyünk, akkor eddig ugye már 12 féle hídról volt szó, még további 8 hidat kaphatunk ezzel a kiegészítővel. A fejlesztői napló a kicsitől a nagy felé haladva mutatja be ezeket a hidakat, kapni fogunk, tehát kifejezetten a gyalogosok számára egy fából készült, illetve faborítású hidat, amely jó lesz arra, hogy megvédi őket az időjárás viszontagságaitól, miközben átkelnek a hídon, illetve kapni fogunk kifejezetten metrók számára, aminek én nagyon örülök, egy dupla rácsos metró ívhidat, ez fogja jelenteni, ez a Double Subway Track Truss Arch Bridge, amely azért lesz jó, mert itt mind a metró, mind pedig a gyalogosok át tudnak haladni, a gyalogosokat pedig védőkorláttal választják el a metrótól, tehát nem úgy fog kinézni, mint mondjuk Portóban, ahol a gyalogosok és a metró egyaránt egy útpályán közlekedik. Nem hittem a szememnek, de Portugáliában minden megtörténhet. Ja, és az is egy 2 szintes híd volt, az alsó szintről pedig ugráltak bele a gyerekek a folyóba. Ezen kitérő után nézzük a többi úgymond hagyományos hidat. Ha tovább megyünk, akkor a közepes utak között megtalálható a 4 sávos ferdekábelezésű Gerenda híd. Műszaki szövegben, legalábbis nekem ezt mondta a mesterséges intelligencia, felső kábelezésű Gerenda híd is használható. Ez mind klasszikus formában, mind pedig modern formában megtalálható lesz a játékban, és az utolsó hídtípus a nagy utaknál pedig egy ilyen szép függő híd lesz, amely a nagy távolságok áthidalására lesz alkalmas. Mindegyik híd megtalálható egyirányú és kétirányú változatban is. Mondjuk azt nem tudom, hogy ki az, aki egyirányú hidat akarna építeni, de lehetséges, hogy a paralel mód segítségével majd akkor ezeket lehet kettőzni, és ez még tovább növeli a változatosságot, amit el lehet majd ezzel érni. Még azt is el tudom képzelni, hogy mondjuk 2 ilyen egyirányú híd, és közötte pedig egy hagyományos pályán átfut a metró vagy a vonat, tehát tulajdonképpen a lehetőségeknek csak a fantázia fog határt szabni, valamint természetesen mindegyik híd típus kiegészíthető lesz buszsávokkal, valamint villamos sinekkel is.
Menjünk akkor tovább, nézzük a következő Dev Diary-t, eddig volt a látszat, illetve a látványosabb része. A következő is látványos lesz, de azért ott már több tervezésre lesz szükség. Nézzük a kikötőket, ez a Dev Diary október 21-én jelent meg. Most itt azt kell mondanom, hogy gyakorlatilag egy komplex logisztikai, tengeri logisztikai rendszert fogunk kapni, és ezzel kapcsolatosan nagyon látszik az, hogy olyan irányba akarták elvinni a Cities Skylines 2 készítői a játékot, amely a Cities Skylines 1-nek hiányossága volt. Természetesen a Cities Skylines 1-ben is kaptunk hidakat, de hát a Bridges and Piers Content Creator Pack, az finoman szólva sem sikerült túlságosan acélosra, kicsi változatosságot adott a játékba, de azt lehet látni, hogy a különböző kikötők, illetve a waterfront és a partmenti területek kialakítása az bizony egy hiányossága a Cities Skylines egyes részének mind a mai napig, úgyhogy a Cities Skylines 2-ben ezt próbálták orvosolni. Én eredetileg egyébként azt mondtam, hogy nem biztos, hogy ebbe az irányba kellett volna elvinni a játékot, de most már hajlok arra, hogy ez mégiscsak egy jó ötlet volt, hiszen így a Bridges and Ports hiánypótlóként fog megjelenni. Kezdjük akkor a kikötőknek az építésével. Ilyen szép, hatalmas kikötőket fogunk tudni majd építeni, de az is igaz, hogy ha kisebb kikötőt szeretnénk építeni, arra is lehetőségünk lesz. A kikötők építésének lesz egy szigorú sorrendje, amit be kell majd tartani a Water Transportation menübe, tehát ahol egyébként is megtaláljuk a kikötőket, majd ott lehet elérni a különböző kicsi, közepes, illetve nagy kikötőket. Ami az első dolog, és mindenek előtt ezt kell nekünk megtenni, hogy letesszük a kikötőnek a fő kapuját, majd építeni különböző raktárépületeket. A raktárépületekre mindjárt rá fogunk térni, illetve megépíteni a parti mólót, hogy normálisan nézzen ki a partszakasz, valamint ezek után, és ez az, ami egy újdonságot jelent a játékban, külön le kell rakni majd ezeket a különböző konténer darukat is, ezért mondtam, hogy innentől kezdve a Cities Skylines 2 az egyfajta logisztikai játék, és remekül lehet vele logisztikát tanítani, tehát innét üzenem, ha esetleg nézi ezt a tartalmat, a nálunk tanító nagyon lelkes logisztikus kolléganő, hogy lehet a gyerekeknek ezt mutatni, illetve a hallgatóknak ezt mutatni, mert gyakorlatilag egy teljes komplex logisztikai rendszert fogunk kapni. Az 5. lépésben meg kell majd csinálni a különböző tengeri utakat, ez a Cities Skylines 1-ből már ismerős lehet, össze kell kötni a darukat, a főtengeri úttal, és utána pedig ki kell jelölni a tengerjáró hajóknak, illetve a teherszállító hajóknak az útvonalát. Nagyon sok, egészen pontosan 21 féle toldalék épületet kapunk a kikötőhöz, és ezeket 1 kilométeres körzeten belül kell majd letenni. A szépséghibája a dolognak, hogy a különböző raktárépületeket is csak 1 kilométeres körzeten belül lehet letenni, tehát nem úgy fog működni, mint a Cities Skylines 1-ben, hogy tehetünk a városba is a raktárépületet, hanem csak ezen rádiuszon, hatósugaron belül lehet ezt letenni, de lehet, hogy a későbbiekben ezzel majd egy frissítés nyomán változtatni fognak. Megjelennek új típusú utak is, ezek a port utak, sőt állítólag csak ezek mentén lehet majd letenni a különböző kikötőket. Most ezen a képen egyébként az látszik, mintha egy farm terület is lenne, tehát ez az 1 kilométeres rádiusz, azért látjuk, hogy elég nagy, bőséges helyet biztosít egy akár mega kikötő építésére is, ami szerintem
nagyon jó és látványos eleme lesz majd ennek a városnak. Az, hogy ez mennyi externáliával, vagyis negatív hatással jár, azt egyelőre még nem tudjuk, de gyanítom, hogy a kikötő valamennyi szennyezést az fog termelni. Ami nagyon fontos, az a különböző raktár épületek. Lesz ez a hagyományos teherraktár, lesz ez a konténer raktár, biztos, hogy a logisztikusok ezt szakszerűbben nevezik, most nevezzük konténerraktárnak, lesznek a különböző tankerek, illetve lesznek a tömegáruk tárolására szolgáló nyitott raktárak is. Itt lehet látni, nem fogom mindet felsorolni, de lehet azt látni, hogy a különböző raktár épületekben milyen termékeket lehet tárolni, tehát ez is fontos lesz majd, hogyha például mondjuk a városunkban nagyobb mértékben megtalálhatóak az olajmezők, vagy nekünk kell beszereznünk olajat, illetve a származékos termékeket, akkor mondjuk tankfarmot építsünk. Ezt nyilván az ember ki fogja tapasztalni, de ezzel majd hosszú órákat el lehet tölteni, hogy hogyan fogjuk testre szabni a kikötőt. Az nagyon fontos, hogy mindenképpen ezeket az épületeket kapun belül kell elhelyezni, illetve a forgalomnak keresztül kell haladnia ezen a kapun. Amennyiben a forgalom nem halad keresztül a kapun, akkor 50%-os büntetést fogunk kapni, tehát akkor felére csökken a kikötőnek a hatékonysága, tehát a kapu lesz mindennek az alapja. Ahogyan fejlődik a kikötő, úgy fogunk tudni egyre újabb toldalék épületeket kioldani. Az fogja meghatározni, hogy hány 1000 tonnányi árut sikerült beszállítani, a konténerek, a különböző utak, illetve a vámiroda, valamint az alapvető raktárépületek már alapból is elérhetőek. 10 000 tonna felett fejlettebb kikötői kaput fogunk kapni, illetve teherszállító darut. Azt hiszem a logisztikusok ezt egyébként bagdarunak nevezik. 20 000 tonna fölött kapunk fejlettebb, nagyobb raktárokat, 30 000 tonna fölött már a dolgozók kiszolgálására alkalmas kantint is lehet építeni, ahol majd tudnak ebédelni, és így tovább egészen odáig, hogy elérjük a 60 000 tonnát, na akkor lehet behozni ide az utasokat is, tehát akkor lehet passenger terminált építeni, de természetesen, mint ahogyan az eddigi City Skylines-okban volt, a régi kikötők is nyilván meg fognak maradni, hiszen ez modulárisan építhető föl. Hasonló módon egyébként, mint az Airports kiegészítőnél, a City Skylines 1-ben, de itt azt látom, mintha még részletesebben dolgozták volna mindezt ki. Amit még mindenképpen fontosnak tartok megemlíteni, hogy lesznek úgynevezett száraz kikötők is. A száraz kikötők azok lényegében úgy fognak kinézni, hogyha megvan a BILT, vagyis a Budapesti Intermodális Logisztikai Központ, ott az M5-ös és az M0-ás Csücskében, Soroksáron, ezek lesznek a száraz kikötők. A száraz kikötő az csak közvetetten fog kapcsolódni a kikötőhöz, tehát a kikötőben az árukat berakodják, átszállítják a száraz kikötőbe, a dryportba, itt megtörténik az átrakodás, a vámkezelés, és akkor innét lehet majd elosztani ezeket a városba, tehát egyfajta intermodális logisztikai központként fognak funkcionálni, amely nagyon izgalmas, és akkor ennek megfelelően talán nem is lesz arra szükség, hogy a különböző raktárépületek közel legyenek a városhoz, hiszen ilyen száraz kikötőt gyakorlatilag bárhová föl tudunk építeni. Itt is, mint egyébként bárhol máshol fontos az, hogy a kapun áthaladjon a forgalom, máskülönben 50%-os büntetést fogunk kapni. Az is látható, hogy a végén akár egy intermodális vasúti csomópontot is
adhatunk a kikötőhöz. Ez akkor fog elkövetkezni, amikor már a lehető legnagyobbra fejlesztjük a kikötőt, amennyiben nem akarjuk ekkorára, vagy nem tudjuk ekkorára fejleszteni a kikötőt, a hagyományos kikötői épületek is rendelkezésre állnak, tehát egyáltalán nem biztos, hogy van akkora helyünk a városban, hogy tudjuk ekkora kikötőt építeni, de ha tudunk ekkora kikötőt építeni, akkor valamennyi, vagyis az összes toldalék épületet is elérhetjük vele előbb-utóbb. Aztán lehet, hogy ez a 60 000 tonna áru egyébként úgy is össze fog jönni, hogyha nem építünk hatalmas nagy kikötőt. Igazából ennek még én sem néztem utána, hogy milyen lassan vagy gyorsan jön össze ez a 60 000 tonnányi áru, de gyanítom, hogy azért 1-2 órát el kell vele játszani a kikötő méretétől függően, illetve hát az is egészen biztos, hogy mindenki majd nagy kikötőt akar építeni, nagyváros, nagy kikötő, hogyha erre lesz lehetősége. Hogyha tovább megyünk, akkor ami már ismerős lehet, a City Skylines egyes részéből ide is bejön a halászat. Egyébként a rossz nyelvek rögtön azt kezdték emlegetni, hogy ez a Sunset Harbor, a City Skylines 2 köntösében. Nos, ez az összehasonlítás csak abból a szempontból állja meg a helyét, hogy valóban itt is lesznek halászati üzemek, illetve itt is tudunk majd halászni, de újdonságként jelennek meg a különböző olajfúró tornyok is. A halászattal kapcsolatosan annyit tudok elmondani, hogy nem csak a különböző halászhajók fognak kimenni a tengerre, hanem akár lehet különböző haltenyésztő farmokat is építeni. Ezek megtalálhatóak a City Skylines oldalán a YouTube videókban, érdemes azt a 2 videót is megnézni, mert arról még bővebb képet kaphatunk, hogy mi az, ami a Bridges & Ports kiegészítőben vár ránk. És természetesen ezen kívül még bejönnek a kompok is a játékba. Most nekem itt annyi kételjem van, hogy nem annyira nagyon használtam a kompokat a City Skylines 1-ben, mert előbb-utóbb mindenhova építettem valamilyen hidat is, de az is igaz, hogy a kiegészítővel együtt 5 darab új térképet is fogunk kapni, így ezek között, az új térképek között valószínűleg lesznek olyanok is, ahol akkora távolságok lesznek, hogy csak hajóval lehet megoldani érdemben a közlekedést. Egyebekben meg fogjuk majd látni, hogy hogyan tudnak a ferryk működni. A City Skylines 1-ben nekem az volt a tapasztalatom, hogy előbb-utóbb ugyanarra a sorsra jutnak, mint a taxik, de ne felejtsük el, hogy a City Skylines 2-ben nem csak az A-ból B-be legrövidebb út érvényesül, hanem az is fontos lesz a város lakóknak, hogy milyen kényelmesen, illetve milyen költségek árán tudnak eljutni az úti céljukhoz. A különböző waterbuszok egyébként 100-as kapacitással fognak rendelkezni, ez már a City Skylines 2 kérdés-válasz rovatából derült ki számomra. Itt láthatóak a modern vízibuszok, mögötte pedig az új kikötő. Végezetül pedig, hogy teljes legyen a kép, lehetőség van arra is, hogy ne teherszállításra alkalmas kikötőt, hanem kifejezetten személyforgalmat lebonyolító kikötőt építsünk. Nekem itt némi ellentmondás érződik a Dev Diary-ben, tehát ő azt írja itt, hogy akár el lehet kezdeni kicsiben is. Másrésztről viszont itt az látszik, hogy ahhoz, hogy passenger terminált tudjunk építeni, legalább 60 000 tonna árut kell leszállítanunk. Lehetséges az is, hogy lehet külön csak
személyszállító kikötőt építeni, anélkül is, hogy ezt a feltételt teljesítenénk, vagy hogyha egyszer sikerült teljesíteni bármelyik városba ezt a feltételt, akkor azután lehet már rendesen minden városban személyszállító kikötőt is építeni, nyilván a régebbi kikötők is megmaradnak. Ami viszont a lényeg, hogy ehhez a személyszállító kikötőhöz egész városrészt lehet fölépíteni, új parkokat kapunk, egészen pontosan 9 darab új parkot, ezek közül a City Skylines 2 videóban már megjelent egy nagyon jó pofa óriás kerék is, tehát lehetséges, hogy ezzel egy kicsit a vidámparki vonalat is erősítik, amely szintén nagyon ráférne a játékra, különböző világító tornyokat, ezekből még nem derült ki, hogy hány darab volt, de nyilván ebből is lesz 2 vagy 3 fajta, illetve ami különösen izgalmas, hogy új zónatípusokat, ezeket a waterfront, vagyis vízparti, vízmenti zónatípusokat fogjuk megkapni a játékba. Waterfront épületek már vannak a játékba, amelyek a City Skylines 2 és talán a városépítő játékok legnagyobb fiaskója következtében ingyenesen kerültek be a játékba, most viszont feltehetően mixed rezidentálokat fogunk kapni, és ezzel nagyon jól ki lehet alakítani majd a vízparti részeket, kiegészülve a különböző mólókkal, amelyek már a korábbiakban is elérhetőek a nyári ingyenes frissítés következtében. Bennem annyi kérdőjel maradt ezzel kapcsolatosan, hogy vajon ezeket a waterfront bizniszeket csak vízparton lehet-e építeni, vagy akár a szárazföldön is megépíthetjük ezeket. Nagy valószínűséggel a válasz erre az lesz, hogy igen, a szárazföldön is meg lehet építeni majd ezeket, valamint az új parkokat is széleskörű módon lehet felhasználni a vízparti területektől távol is. 736 nap. Egészen pontosan ennyit kellett várnunk a City Skylines 2 első igazi DLC-jére, de a jelek szerint megérte kitartani eddig a játék mellett. A Bridges and Ports minden idők egyik legnagyobb és legtartalmasabb városépítő kiegészítőjének ígérkezik. 20 féle új híd, a hagyományostól a nyitható és emelhető változatokig, új vízparti zónatípus, parkok, kompok, valamint komplex tengeri és szárazföldi logisztika áll rendelkezésre a városépítés szerelmeseinek. Ennyi örömhír és újdonság mellett már csak egyetlen, ám annál kínzóbb kérdés maradt hátra. A monumentális hidak, valamint az új funkciók vajon hogyan fognak futni a hétköznapi felhasználók gépein? Ha ugyanis ezek nagyon be fogják lassítani a játékot, akkor könnyen újabb hatalmas bukás lehet az eddig is hányattatott sorsú CS2 osztály része. A City Skylines 2 tehát most igazi próbatétel előtt áll. Most dől el, hogy lesz-e valóban olyan sikeres és hosszú távú projekt, mint a nagy előd, vagy a Paradox szerelem gyereke minden eddiginél komolyabb válságba kerül az újabb fiaskó miatt. De reméljük a legjobbakat. A válaszra pedig már nem kell sokáig várnunk. Szerda este élőben fogom nektek megmutatni a Bridges and Ports újdonságait, és ha minden simán megy, akkor különböző új városokban építünk majd hidakat, kikötőket, valamint alakítunk ki vízparti zónákat. Várlak benneteket akkor is. Addig is köszönöm, ha feliratkozással, valamint a videó megosztásával támogatjátok a csatornát munkáját. Legyen szép napotok, és készüljünk együtt a Bridges and Portsra. Sziasztok!